Horror vígjátékot forgatnak Pécsett, a film meglévő hollywoodi karakterekre épül, és azokat ágyazza saját történetbe. Az alkotás 12 perces lesz, ám azután készül egy hosszabb mű is, azt moziban tervezik bemutatni. Kettes csapó. Jó, tessék. Gőzerővel zajlik a forgatás a stúdióban, amikor szombaton meglátogatjuk a stábot. Jól állnak a munkával, de a határidő szorít. A főszereplő Sági Lola is feszülten figyeli a rendezői utasításokat. Az Ébren még halálosabb című Pécsett készülő horrorvígjáték története azzal kezdődött, hogy Resser Tamás producer ismert hollywoodi filmkaraktereket szeretett volna saját maga által írt forgatókönyvébe építeni. Mindenképp kicsit ugye hajazunk az eredeti, tehát jelen esetben annyit állok, hogy ez ugye a Rémálom, ugye a Freddy Kruegerről szól, ugye egy itteni pszichológia szakos tanulóra van ráépítve, és ugye az valóság meg az álom már teljesen össze fog mosódni. Természetesen nagyon fontos, hogy a forgatáshoz a megfelelő technikai körülmények és eszközök maradéktalanul rendelkezésre álljanak. Ehhez biztosít segítséget saját cégével Kovács Tamás kreatívipari szakember, akinek már az elejétől nagyon tetszett a film ötlete. Utána találkoztam a Tamással, leültünk, beszélgettünk, elmondta, hogy mit szeretne csinálni, mi az, amire esetleg szüksége van, és akkor így álltunk össze. Nekem nagyon tetszett maga a koncepció, ugye a horrorfilmre mindig van igény, volt is, meg lesz is, és ezért gondoltam úgy, hogy egy kicsit megtámogatjuk ezt a projektet, és akkor segítünk nekik egy szintet lépni. Az alkotók elmondták, a terv az, hogy a jelenleg készülő 12 perces horrorvígjátékot egy hosszabb, immár teljesen saját karakterekre épülő, körülbelül 45 perces film kövesse. Ennek már nagyobb bemutatót szeretnének egy ismert pécsi moziban. A jelenleg készülő rövidebb film a befejezéshez közeleg, de az utómunkák még visszavannak. A stábtagok szabad idejükben és kettelésből foglalkoznak a projekttel.